Készítettem egy ilyen rózsaszínes, lilás, kékes sminket, nem is tudom, hogy minek nevezzem. Először egy bordós színt fogok felvinni, ez egyébként egy limitált 200-es paletta volt, de azért már elég sok palettában van ilyen bordós szín. Ezt tulajdonképpen mindenhova felviszem, és elsatírozom szépen. Aztán jöhet egy világosabb rózsaszín árnyalat, ezt fogom felvinni a sötétebb bordós szín mellé, és kívülre is ezzel fogok satírozni, hogy elsatírozzam az előző bordónak a szélét. Aztán jöhet egy matt fehér árnyalat, ide a belső szemzugba, ahova még nem vittem fel semmilyen árnyalatot. Egyébként alulra is teszek ugyanúgy a fehérből és a rózsaszín színből is. Aztán jöhet ez a kékes, lilás, csillámos árnyalat a belső szemzugba, és egészen elkezdem bedolgozni. Aztán visszamegyek egy kicsit a rózsaszínnel, hogy összedolgozzon ezzel a csillámos színnel, jöhet egy tus és egy szempillespél, és tulajdonképpen el is készült ez a smink. Nekem nagyon tetszik, szerintem tök jól fellopta ez a belső csillám.